Kívánok! Borbás Marci Faludi vagyok. János vagy. Tóth Szabolcs. Faludi. Faludi, igen, alias Follás. Na, ez az, akkor jó helyen vagyunk. Akkor jó helyen vagyunk. De ez az egyetlen nagy régi vendéglős, Ezt már én vendéglő. építettem, De már mint hogy ez a család, az önök Igen, családja, így van, a Follát család, igen, ami igen. megmaradt még Igen. vendéglősnek. Igazi sváb ételeket főznek? vannak azok is, magyarosok is, svábosok is. Főzzünk valami finomat? Jó? Igen, de én jövök be segíteni. Jó. Jössz be? Persze. Csupa boldogság jön. Leves. Milyen leves lesz egy Sváb Rózsika? hagymalevest készítünk. Hagyma? Hagyma. Abban van vörös És hagyma fok- is, meg meg fokhagyma Aha. és krumpli. Ez körülbelül 2 vörös hagyma volt, meg egy fejfokhagyma? 3 vörös hagyma és 2 fejfokhagyma. Fokhagyma. Ilyet én is szoktam csinálni. Igen? Nem tudom, hogy most hogy fogjuk csinálni, Igen. hogy én a végén leturmixolom azért egy boltmixerrel, hogy egy ilyen Igen, tehát Krémesebb legyen. hagyma igen, igen. krémleves. Aha, hagyma krémleves, fokhagyma Te krémleves. szoktál főzni? Aha, Te és jó egy kis parti reflex vagy. sajt. Egy idő alatt csak most jöttél le? Jó. És te szoktál tenni vele krumplit? Hogy Krumplit nem. dúsítsuk egy kicsit. Én nem nem, szoktam én a sem hagymaleves-be, de Nem, Ezt attól most így függetlenül. készítjük. igen, de a svábok azok szeretik, hogyha tartalmasabb Krumplit egy krumplival. étel. Így van. Krumplit mindenben rakok, ahogy Egy kis eddig krumplit. láttam. Krumplit, igen. És már a burgonyát is dinszteljük Igen, egy együtt. kicsit megdínszeljük. És maga És- a burgonya a sűrítő? Igen, Tehát lisztet akkor igen, nem is nem teszel? használunk, Aha. csak krumplit. És Nagyon akkor jó. felhúzzuk az alaplével. Amíg fő a levesünk, addig elkészítjük a pirítos szeletelt kenyérből, Igen. és kivagdossuk a pogácsa szaggatóban. Mutatom. Ja, itt van, Itt igen, van, igen. amivel kiszaggattad. Ővel le. Sörrel lelocsolom. Na, hát ez ezért sváb, látod? És vajon pirosra pirítjuk. Nem kevés vajon. Egy kicsit a mániám a piros paprika. Szórjuk meg egy kis piros paprikát. Jó, szórjuk meg, ha ő úgy szeretné. Megszórja. Nem kell. Megszórja. Jó, akkor csak a tiédet majd megszórjuk, jó? Persze. Petrezselymet is megfuttatjuk vajon. Szóval akkor neked itt van a piros-fehér zöld. Köszönöm szépen. Na ennyi. Áj, apukám, már most Autentikus kezdem vagyok. érteni. Így magyarosítom a sváb ételeket. Igen, igen. És akkor egy picit behúzzuk tejszínnel. Mi az, amit másodiknak készít? Húsos palacsinta. Húsos palacsinta. Yeah. Akkor ez olyan, mint a hortobágyi? Nem. Ez nem... Paprika nélkül, tehát fehér, kolbászos hús. Azért az nem baj, hogyha abban is van piros paprika. Tehát Nem ha valaki baj. úgy csinálja, csak a Aki- sváb, igen. sváb A recept sváb- szerint hát- nincs benne. Persze, Igen. azok nem használják. Tehát aki úgy szeretné, Oké. azt tehet bele. És akkor ilyenkor Eldobjuk nem a vajat. teszünk cukrot a palacsinta Nem, tésztába, sós sósra palacsinta. készítjük, kisütjük, meg fogjuk tölteni ezzel a hússal. Ami most készül, igen. Belejön a darált hús. Ő már meg van sózva, borsózva, meg fokhagyma is van benne. A hagymát külön megpirítjuk, azt is, dinszeljük egy Ja, jön kicsit bele vajon. hagyma Jön is? bele hagyma is, igen. Alaplével fölhúzzuk, hogy Hogyha meg kicsit elkészüljön nekünk, megpirult. igen. És ha valakinek nincs alaplé, akkor mit csinál? Leveskocka. Hát akkor jó. Fúj, dehogy is tele van mérgező rossz anyaggal, meg rossz szaga Akkor is van. vízzel, és akkor Inkább víz. sóbor, Akkor sima. nem szóltam. Nagyon jó, nagyon jó. Kicsit még Majdnem jobban. olyan. Majdnem olyan. Hoppá! Hoppá, semmi baj, ha nem fáj a kezed neked. Nem. Nem Semmi jól baj, megcsináltam. nincs baleset.
Nincs. Én nem ismerlek. Kicsit összegyúváztam akkor. Nem baj, az nem baj. Te mit maradsz mosogatni? Na, én ezt most beteszem a sütőbe. Ahogy klasszikusan Igen, készül. 180 fokon. Mennyi ideig sütöd? 20 percig hagyjuk sülnie, kivesszük, és akkor vajon pirított hagymát, amit karamellizálunk, azt teszünk a tetejére, és úgy tálaljuk. Én készültem egy echte sváb étellel. Na hát, Én azt szeretném Ha, te megcsinálni. készültél? Igen. Mivel tudtam, hogy egész nap sváb ételeket fogunk csinálni, gondoltam egy tradicionális sváb ételt még, mert tudod mi ez a Schmolzbrot? Az a neve. Schmolzbrot? Schmolzbrot. Nem tudom. Figyelj, kell hozzá kenyér. Először Igen, is. sok sváb ételben Igen. van kenyér, tudod, mert újra Sörrel, hasznosítják, ez bármivel. eddig tipikus, Ez eddig abszolút. Ez hagyma, retek, zsír. Igen. Lehetőleg olyan zsírt használjunk hozzá, ami mondjuk sütés után megmarad. Fogod, Igen. egyenletesen, tehát nagyon fontos az, Figyelem. a Schmolzbrotnál nagyon fontos az, hogy egyenletesen Hogy én kenjük ezt el. fentről le, vagy hogy... 20 jó másodpercem, amíg elhittem, hogy tényleg valami komoly. És a végén nekem nagy kedvenc, amit Csak nem egyébként egy a kis piros svábok, paprika. amit a svábok annyira Ezt nem már tudjuk, használnak. nem? Das ist Schmolzbrot. Köszönöm. Tudod, mi a helyzet? Hogy még el is hiszem, hogy ez igaziból a svábok találmánya, Lesz- zsíros én kenyér. szer- Mert én biztos vagyok benne. Én annyira jól ismerem a svábokat, mivel a kétharmadom sváb, hogy komolyan elhiszem. De ezt Drágám, tényleg találtam, vagy tőlem most neked- találtam? Nem, tényleg találtam. Tehát tényleg utána néztem tradicionális sváb ételek, és ott találtam. Schmolzbrotot is már tudunk készíteni. Igen. Köszönjük Szabi. szépen. Én köszönöm. Gazdagabbak lettünk. Köszönöm szépen. Nagyon jó! Hány éve zenél így? Hány éve húzza a talpalábalót? 17 éves koromban kezdtem 17? vendéglőben már. Most meg már 84 vagyok sajnos. Nagyapám Sajnos. vendéglőben Ne, volt. tényleg? Iszonyatosan, igen. És a- Négyen voltak, hát sajnos 3-an az égbe mentek, ő van egyedül még. És ez egy ilyen tipikus dolog, hogy harmonikás van a sváb vendéglőkben. Így van, igen. Itt egyébként itt rengeteg kép meg erek falakon, ez a nagyapai hagyaték itt Igen, végig. meg Budakeszi. 200-addal előtti képek is vannak még, ugye? Hát azért nem véletlen, hogy ide jöttünk, mert hogy ugye az eredeti nevetek Follát. Follát, igen. Follát, és ki volt az első vendéglős? A nagypapa? Vagy? Nagyapám Az volt. ők nagyapa is már vendéglős Vendéglős volt? igen. Tehát aki áttelepült, Igen, ők ő vendéglős. már mindjárt vendéglős lett. Igen, igen. Azt a mindenit. És volt És akkor az az apáról fiúra végig? Igen, igen. És mindig itt volt? Hát arrébb volt valamikor, tehát szomszédok voltunk a Jóska Fischer papájával. A politikus Jóska Fischer papájával. Ő Tényleg? Entes és Mészáros volt, igen. A Follát vendéglő Jóska Fischer és szembe a Rejk, ő az édesanyám, tehát összejött a vendéglős a fűszeres lánya. Ez nagyon jó, nem? És akkor hogy lett a Follátból faludi? Miért nem veszi vissza a Follát nevet? Hát én nem is tudom, mert vitézségi rangot kapott Ja, a a nagyapa, ő nagyapa az első kapta. világháború Isonzóban egy ezredből 3-an maradtak meg, és ugye a vitézségi rangot azt csak magyar névre adták. Ja, és így akkor lett magyarosított. Faludi, itt lett magyarosított. Igen, és ez a régi vendég, ez belülről. Igen, ez a régi vendég. Igen. Ilyen gyönyörűen volt. Ő a nagyapám, és ő az apám, itt sajnos eléggé a szélére fértek rá. És a igen. nagypapától vették el? Igen, nem, ő meghalt 46-ban apámtól. Úgy történt az egész, hogy mondjam, hogy államosítás, hogy bejöttek ilyen
viharkabátba 2 ilyen orosz gépfegyverrel, és azt mondták, innentől kezdve azt mondja, a Magyar Népköztársaság tulajdona, és ki kellett jönni, és kész, ennyi volt. Szétszakították a családokat. Tehát volt, hogy a gyerekeket elvitték, a szülők maradtak, vagy fordítva a szülőket vitték el, a gyerekek maradtak, ugye. De hogyha kellene egy pár szóval jellemezned a sváb embert, akkor mi lenne az a pár jellemvonása? Hát gyakorlatilag a szorgalom, a pontosság, családszeretet, zeneszeretet, imádták a földet. Spórolás, ugye spoán. Spoán. És a vallásosság. És a vallásosság. Na, melyikkel kezdjük a kóstolást? Hát szerintem a hidegtállal, nem? Hidegtállal. Ezek a hidegtál, már mint a sonka, szalámi, kolbász. Ez Stiefholder. Itt Stiefholder a sváboknál. Így van. Ez házi disznósajt és egy jó kis házi májas. Megkóstolnám a levest, amit készítettünk. Így van. Ettől szétmegyek. Ez annyira jó ez a kolbász, hogy megrődülök. Nagyon jó. Jó lett. Ez nagyon Finom jó. lett. Az a Spätzl, úgy hívják. Spätzl? Igen. És hogy lesz ilyen hosszú? Hát egy nyomó Spätzl. van egy ilyen kis nyomó, mint a krumpli nyomó, itt van. Nem ez az. Hát ritkában vannak a lyukak benne, mint a És- gesztenyepüre vagy krumpli nyomóba, és akkor nem érnek össze a kijövő Hát ez nagyon jó. tésztafolyamok. Tésztanyomó. Igen. Nokedli. Spätzl. Spätzl. Mit nem kóstoltam még? Még ezt a Ja, kolbászhússal töltött, hagymán dísztelt kolbászhúsos töltelék. nem sikerült rosszul. Elérkeztünk a desszerthez. Igen, ez az úgynevezett Zimmert Kropf, ami fahéjas fákot jelent. Erre tekerjük föl És a ezzel mit tésztát, csinálunk? és ugye ezzel így fogtuk, és így Na most ezt a muszáj látnom. tésztát ugye De azért, hogy hogy ne rajta csúszol el, maradjon? mert utána megsütök. Ja, és azért van ez a szép itt van rajta. olyan szép rajta. Aha. Tehát rátekered a Igen, nyers csak akkor tésztát. egy kicsit össze. Igen. Aha. És ugye gondolom, több gyakorlatilag van jobban rajta. ráhúzzuk, és így ugye megtekertük, nem muszáj volt ott kezdeni, és pont ezekbe így bement, és így fogtuk meg, és így sütött. És akkor a szép szalag is megy bele a... Sült, igen. Oduri